hallgass meg könyörgésemet, és kiáltásom jusson eléd, az Úr legyen veletek, és a te lelkeddel, mindenható örök Isten. A te ígéd megáld, megszentel mindent. Most így kérjük áldásodat az Önkéntes Tűzoltó Egyesületünk új gépjárművére, tűzoltó fecskendőjére, amelyet kérünk, isteni oltalmad alatt nagyon ritkán kelljen használnunk. És amikor használnunk kell, akkor tudjuk menteni értékeinket, mind emberi, mind anyagi értékeinket. Add áldásodat mind azokra, akik ezt a tűzoltó autót használják. Add áldásodat a Tűzoltó Egyesület jelen lévő összes tagjaira, nem csak az a Szent Ivániakra, hanem a környező településekre ide érkezett önkéntes tűzoltó tagjainkra. Add nekik az egészség ajándékát. Add nekik a boldog élet ajándékát. Add nekik a békességes, hosszú földi ajándékát. Így kérjük, áld meg ezt a gépjárművet, és add, hogy szolgálja az emberek életét, védelmét és oltalmát. Asperges me hisopo et mundabor, lavabis me et super nivem dial babor, miserere mei Deus secundum magnam misericordiam tuam, gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Asperges me hisopo et mundabor, lavabis me et super nivem dial babor, miserere mei Deus secundum magnam misericordiam tuam, gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Isten áldása legyen ezen a tűzoltó kocsin, Isten áldása legyen tűzoltó testvéreinken és az ő szeretteiken, Isten áldása legyen magyar hazánkon és magyar nemzetünk minden tagján, oltalmazzon bennünket a katasztrófáktól, a természeti csapásoktól, és minden emberi gonoszságtól is. Adja Isten, hogy kérésünk meghallgatásra találjon nála. Amen. Mindenkinek ezen a szép napon, kellemes szép napot kívánok, jó együtt létet. Éppen a mai Zsolozsmánban, a reggeli imámban imádkoztam, ahol ketten-hárman együtt vannak, ott vagyok közöttük én is. Ez az én Zsolozsmám mai reggeli imájában hangzott el a breviáriumban, és most én ezzel zárom a mai áldás szavaimat, ahol nem ketten-hárman, hanem sokan itt együtt vannak, mint ahogy mi most együtt vagyunk. Legyen velünk az Úr, és legyen rajtunk az ő gazdag áldása. Amen. Mindenkinek szép napot!